Petőfi Sándor, az Alföld. Mit nekem, te zordon Kárpátoknak fenyvesekkel vad regényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, s képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tengersík vidékén, ott vagyok hon, ott az én világom. Börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rónák végtelennyét látom. Felröpülök ekkor gondolatban, túl a földön, felhők közelébe, s mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig nyúló róna képe. Déli bábos ég alatt kolompol kiskunságnak 100 kövér gulyája, deleléskor hosszú gémű kútnál széles vájú kettősága várja. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, s pattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágy ölében ringatózik a kalászos búza, s a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Ide járnak szomszéd nádasokból a vadludak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a náda széltől megleppen. A tanyákon túl a puszta mélyén áll magányos dőlt kéményű csárda, látogatják a szomjas betyárok Kecskemétre mentén a vásárra. A csárdánál törpe nyárfa erdő sárgul a királydinnyés homokban. Oda fészkel a visító vércse, gyermekektől nem háborgatottan. Ott tenyészik a bús árva lányha, és kék virága a szamár kenyérnek. Hűs tövéhez déli naphevében megpihenni tarka gyíkok térnek. Messze, hol az ég a földet éri, a homályból kék gyümölcsfák orma néz, s megettük, mint halvány ködoszlop, egy-egy város templomának tornya. Szép vagy, Alföld, legalább nekem szép. Itt ringatták bölcsőm, itt születtem. Itt boruljon rám a szemfödél, itt domborodjék a sír is fölött.